un pollito. En la radio hay un pollito. Y el pollito pío, el pollito pío, el pollito pío, el pollito pío, el pollito pío. Hello, sziasztok, én nevem Bazsi, és most megmutatom nektek, hogy a Bandicam full verziót hogy lehet letölteni. Bocsánat a kép, úgymond, hogy a feliratokat nem látjátok rendesen, ezt nem tudtam nagyon beállítani, és nem is tudom, hogy hogyha kell. Na nem baj, akkor kezdjük az alapoknál. Hát ehhez Bandicamhoz, hogy le tudjátok tölteni, kell egy útórend. Tudom, hogy valakinek megvan, de viszont akinek nem lenne meg, annak majd a videó alatt lesz egy link, és akkor le tudjátok tölteni. És a letöltésre rámentek, le fog ide adni, alulra rámentek, és letöltés. Na, tehát telepítetek és kész. Utána pedig alatta lesz még egy link, a Bandicamnak a linkje. Itt rámentek Get is Torrentre. Na. És akkor itt alkalmazás futtatása. És akkor jó, hát ide nektek ilyen okkot fogja kiadni, és akkor ok rámentek, és akkor elkezdi letölteni. Utána pedig egy ilyen mappát fogunk kapni, amiben ezek fognak majd ott lenni. Várjátok, csak egy fájlt. Még visszateszek a helyére. Nem. Na. Ezt oda visszatesszük. És kopész. Na, ezek lesznek ott. Itt ez a Bandicam telepítése. Ezt rendesen el kell, és fel kell telepíteni. Itt ebben a key markerben lesz ez. És akkor azzal úgy kell kezdeni, hogy ezt ki kell húzni az asztalra. Utána ezt már be is zárhatjuk, ezt a mappát. És akkor, hogyha rendesen megnyitjátok, úgy ide be kell valami kukacmail.com. Na, itt ezt nem fogja beadni, ez, hogy Bandicam phone boot admin rigsd neved. Ezt úgy tudjátok megcsinálni, hogyha ezt kékszelitek, és akkor jobb kattintással futtatás rendszer gazdaként, és akkor most beírtok. Mindegy, hogy milyen e-mail címet, mert nem fog kelleni, csak beírtok kukacmail.com, és utána a részre applikáción rámentek, és akkor kiad egy ilyen kis ablakot, erre rámentek, hogy ok, és akkor ezt be is zárhatjátok, és akkor megnyitjátok a Bandicamot, és akkor itt már nem az fog állni, hogy Bandicam az, hogy Bandicam zárójel regisztrálatlan, nem csak simán Bandicam. Akkor ebben még tegyük bele, és ebben a videóban szerintem meg belefér a beállítások általánosoknál. Itt be tudjátok állítani azt, hogy hova mentse a videókat. A videónál itt ez ezért egérkurzor elrejtése, például az, hogy itt ez az egér, ami itt van, amit nem láttok igazából, azt elrejtse, vagy nem. Itt az ezért kattintás hatása
pedig azt jelent, hát amit itt látunk, kattingató, ilyen kör alakú hatás jön ki. És akkor itt a beállításoknál, itt meg tudjátok változtatni a színét. Azt hiszem a jobb klik kék, bal klik piros. És akkor emblém az szinte nem kell senkinek se, hogy a Bandikamnak a kis e-mail címe ott legyen. És akkor ez a hangeszköz, hogy hol adja le a zenét és fel a hangot. A kéknél itt pedig billentyű F11-el lehet lefényképezni. Ez egér kurzor elrejtés, ez nem beszokott pipálva lenni, mivel nem akarom azt, hogy lássák az egeremet. Itt a formátumnál pedig be lehet állítani, hogy milyen formátum legyen a kép. Én ezt a JPG kiválódásségűt használom, mert szerintem jó. És akkor névjegynél semmi nagyon különös. Itt a honlapot lehet megnézni, és a segítség, a frissítés ellenőrzését is meg lehet nézni. Na, szerintem ennyi volt ez a videó. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, és hogyha tetszett, akkor kérlek szépen lájkolj, és akkor jelzitek nekem, hogy jó volt a videó, vagy nem. Na, hellóztok, sok sikert!